Na hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit! Hát ez nem kifejezetten egy gameplay videó, viszont mindenképpen szerettem volna csinálni egy ilyen videót is. Igazándiból itt van rajtam egy mikroport, ez erre lett véve, és eredetileg egy külön csatornára szerettem volna ezt megcsinálni, a Karon mindennapjai, ahol lettek volna ilyen motoros videók, kajálós videók, filmes, meg egyéb tartalmak, de sajnos dolgok úgy hozták, úgy alakultak a dolgok, hogy nem sikerült most oda nagyon komolyan bármilyen videót is csinálnom. Egyébként maga a csatorna megvan, de talán jövőre lehet, hogy lesz belőle valami, most viszont egyáltalán nincsen semmi időm ezzel foglalkozni, de ezt az egy videót mindenképpen meg akartam csinálni, és így ez igazándiból így a motorozásról szól, hogy az én motorozásom, hogy én hogyan kezdtem meg, hogy mikkel motorozgattam, és hát először is gyakorlatilag most ugye itt van ez a jelenlegi motorom, ez egy Aprilia RS50, ez egy RS4-es 50 köbcentis, de kezdjük a legelején, 10-valahány éves koromban körülbelül egy, hát 1900 valamikor 90 után, tehát kispöcs koromban kaptam fatertól, németből hozott egy Honda robogót. Ez olyan volt, mint a Babetta, de nem láncos volt, hanem égszíjas, és ezért sokkal jobb volt, mint a Babetták, gyorsabban is ment. Megpróbálok majd a neten keresni róla képet, és valahova ide kirakni egy képet, hogy körülbelül hogy nézett ki, mert egyébként egy érdekes motor volt, és ezt elég sokáig használtam, ez saját tulajdon volt. Közben motorozgattam mindenféle mással, haverokéval, Aprilia Cross motortól kezdve, jávákkal, meg minden egyébben. De utána 2000 környékén vettem egy Yamaha Jogot, ez ugyancsak egy robogó volt, majd megpróbálok arra is ide kidobni valami képet, vagy valami hasonlót, hogy nagyjából hogy nézhetett ki. És az a lényeg, hogy azt is használtam vagy közel 10 évig, és akkor utána vettem egy Aprilia SR 50-es robogót, annak már ilyen nagyobb kereke volt, és az volt a lényeg, hogy könnyebben vette a nagyon fasza utakat, amik vannak, és nem annyira rázta a seggemet, de a lényeg az, hogy az már sokkal nagyobb testű és kényelmesebb robogó volt, de ugye hát tavaly előtt elgondolkoztam rajta, hogy most már jó lenne valami váltós motorral is motorozgatni, saját tulajdonú motorral, mert ugye egyébként hát tudtam motorozni, de nem volt soha váltós motorom. Egy az, hogy a robogó az kényelmesebb volt, meg biztonságosabb, a váltós motorra sokkal nehezebb motorozni, ugye az az igazi motorozás, és hát könnyebb is magad összetörni vele, és bennem mindig is volt egy ilyen, hogy hát azért egy ilyen nagyobb motorral nagyon könnyű ott maradni bárhol is, azt meg nem nagyon szerettem volna. De a lényeg az, hogy vettem egy Aprilia RS50-et, ezt a fekete-pirosat, azt a Max Biaggi is, amiről láthattatok már Instagramon képet, vagy esetleg fönt is volt, azt hiszem talán YouTube-ról egy videó. És az a lényeg, hogy gyakorlatilag ezt a motort még tavaly télen vásároltam, off-szezonban, tehát szezonon kívül, és az volt a lényege, hogy nagyon jó áron sikerült hozzájutni, és mint láthatjátok, elég szép állapotban van, tehát nincsen igazándiból semmi problémája. És hát indult is volna ugye évelején a szezon, és szerettem volna elkezdeni motorozni, de sajnos a gerinc műtétem az beleszólt, és emiatt nem tudtam. Tehát gyakorlatilag nekem ez az egész éves szezon szinte kuka volt, most egy picit tudtam motorozni, meg még egy párszor, mert ugye mind a rehabilitáció, gyógytornák, stb. Ez mind nem tette lehetővé sajnos, hogy tudjak motorozni, de remélhetőleg, hogy a következő évben már egy kicsit jobb lesz a dolog, és akkor sikerül majd menni vele pár kört jobban, mint idén. Na most igazándiból a távlati tervekben az is szerepelt, hogy ugye nagyobb motorra letenni a jogsit, de nem ilyen ezresre gondoltam egyből, mert az első kanyarban az ember fölborulna vele, hanem értelemszerűen mondjuk egy max. 250-es vagy 400-as vagy kisebb motor. Egyébként is ugye a jogsit azt úgy kell letenni, hogy kisebb motorra, és akkor szépen fokozatosan. Úgyhogy lehet, hogy majd ebből lesz valami, meglátjuk. Most jelenleg ugye a gaming csatornára készülnek a tartalmak, meg TikTokra próbálok ugye minél többet gyártani, de így akkor lesz egy ilyen kis videó erről is, hogy hogyan kezdtem én el motorozni, meg hogy igazándiból gyakorlatilag több mint 30 éve motorozok már, így vagy úgy valamilyen formában, és megmondom őszintén, hogy tök élvezetes, és nagyon szeretem, egy elég drága hobbi, tehát nagyon-nagyon sok pénzt, még a játéknál is, tehát a gamingnél is, a PC-s gamingnél is sokkal-sokkal drágább sajnos, és
és vannak buktatói is, de egyébként nagyon imádok, meg szeretek motorozni, úgyhogy remélhetőleg jövőre kicsit több lehetőségem lesz ezt a hobbit is űzni. És akkor egy pár olyan dolog, hogy ha tényleg bárki motorozni akar, magatokkal foglalkozzatok. Tehát igazándiból senki mást nem fogtok érdekelni, saját magatokkal foglalkozzatok. Mindenképpen én szerintem költsétek rá azt a pénzt az alapvető felszerelésre, és ez tényleg csak azért jó tanács, mert manapság sajnos rengetegen össze-vissza törik magukat, de még akár biciklivel vagy rollerrel is. Tényleg vegyetek egy normálisabb protektoros kesztyűt, értelmes búkosisakot, valamilyen olyan fölsőt, ami protektoros, tehát tényleg véd valamennyit. Rajtam is csak egy farmer van, de legalább egy motoros cipő van rajtam, az is meg tudja védeni a lábatokat. Nagyon fontos, hogy vigyázzatok magatokra, mert belőletek csak egy van, úgyhogy vigyázzatok magatokra, de nyugodtan motorozzon mindenki, mert egy nagyon élvezetes kis hobbi én szerintem. Úgyhogy magáról a motorról pedig hát igazándiból itt annyit még esetleg el tudok mondani, hogy tényleg ez egy 2014-es Aprilia, RS4-es, nagyon szép állapotban van, nagyon jól is megy, ugye csak 50 köbcenti, 6 sebességes. Igazándiból kényelmes, mindent tud, amit kell, úgyhogy én most ezzel fogok még talán most egy nagyon picit motorozni, meg hát egy pár kört ezzel mentem idén. Jövőre is remélhetőleg nem lesz vele semmi probléma. Hát és igazándiból ennyi lett volna ez a kis videó. Ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, és ha szeretnétek még hasonló tartalmat látni, akkor ezt írjátok le kommentbe. Én Karesz voltam, legközelebb találkozunk, addig is szevasztok!